végigkutattam az élet ezer útvesztőjét, és ott kerestelek, ahol nem találhatlak meg. Most itt állok tépet ruhában, sebzett arccal, tövisektől tépet vérző testtel. Végigjártam minden helyet. Benéztem a tudomány csarnokaiba, de nem láttalak. A mulató helyeken sem fedeztem fel vonásaidat. A társaságokban a képmutatást találtam helyetted. Kerestem valakit, és nem tudtam, hogy kit. Kerestem az emberek között, a szeretetben, élvezetben, örömökben, de nem találtam. Mikor már csak nem elernyedtem, a lelkembe tekintettem, és ott megtaláltalak. Megláttam a te arcod jóságos mosolyát, az élet lüktetését, az igazság és szeretet egységében. Te magadhoz vonzottál, most itt állok ilyen szánalmasan, gyarlón, kiégve. Tekints rám! Kérlek, fogadj el, ne azt nézd, hogy nem érek semmit, hanem nézd hatalmadat, mellyel bármikor használható eszközt faraghatsz belőlem. Tudom, hogy értéktelen vagyok, látom nyomorúságos semmiségemet, de mégis bizalommal fordulok hozzád, mert hívtad a terhelteket és a keresésben elfáradtakat. Az én agyam szörnyű sejtések lázától terhes, engedd, hogy megpihenhessek isteni kebleden, és eltöltsön a végtelen boldogság fenséges nyugalma. Gonddal teljesíteni, hanem tartalommal is meg kell tölteni, és ez a tartalom Jézus mélységes, benső, életigényként felbukkanó szeretete. Szeress, szeress, mivel a szeretet mindent legyőz. Keresed-e az oltári szentségben jelenlévő Jézussal való találkozás lehetőségeit?
Vágyom minden után, ami örök, mert hiszen te vagy a szépség, te vagy a jóság, te vagy a szentség és az örök véghetetlen Isten. Ó Jézusom, emlékezzél arra, hogy vágyaim ne továbbja a te akaratodnak teljesítése volt. Add meg az erőt ennek a programnak erős akarattal való továbbviteléhez. Megismertetted velem gondviselő jóságod, és teljesen magadhoz vonzottál. Én ellenkeztem egy kicsit, de kiállhat ellen akaratodnak. Parányi voltam, és semmiségem tudata gátlólag hatott. De te kiegészítetted bennem, ami hiányom volt, és bíztattál, hogy semmiségemet egészen vessem beléd, és mással ne törődjek. Én engedelmeskedtem neked, és most is itt vagyok, hogy szolgálataimat felajánljam neked. Tudom, hogy semmit sem érek, és előtted kisebb vagyok, mint a porszem, de bizalommal jövök, hiszen te a betegeket és elárvultakat hívod. Nem kérek más tőled, mint hogy országodban a legkisebb helyet foglalhassam el, a te akaratod szerint, csak hogy melletted lehessek a harcban. Ezáltal te is megdicsőülsz, mert hiszen íme éppen a legértéktelenebbet használod fel eredményesen. Mekkora is a te hatalmad, édes Jézusom! Te mire vágysz igazán?
Olyan a lelkem, mint egy szánkó. A havas hegyoldalon csúszik. Len a hegy lábánál már nincsen hó. A szánkót még viszi egy darabig akadozva a súlya, de aztán megáll, s az embernek magának kell húznia, hogy haladhasson. A lelkem is eleinte repült, mint a szánkó a lejtőn. Vitte az Isten kegyelme. Könnyűek voltak az önmegtagadások, csak nem maguktól adódtak. Most túljutottam az első évek lendületén. A lelkem kezd akadozva a megállás felé közeledni. Adj, Uram, erős akaratot, hogy utamon meg ne álljak a próbák és szárazságok ezen idején, hanem kötelességeim következetes végrehajtásával, hibáim kiírtásával és erények gyakorlásával egyedül neked akarjak tetszeni, és soha senki másnak, jóságos Uram. Kitartó vagy-e az imádságban, Isten keresésben? A szenvedés taktusa égeti a szívbe a szeretet ritmusát. Uram, adj nekem szívet, add, hogy a te szíved alakuljon ki bennem. Nem elég írtani hibáimat,
fel is kell vennem a te formádat. Elhatároztam, Uram, hogy felveszem, és bárhova hívsz, követlek. Ez azonban csak is a szenvedés tisztító tüzében lehetséges. Az ormokra fel, ragadj, Uram, és adj erőt. Tudom, hogy a domboldalon igen sok és nagy kínok várnak, mert hiszen minél magasabbra tör egy lélek, minél nagyobbra hivatott, annál többet kell tisztulnia a szenvedésben. Nem számít. Uram, most már vágyom a szenvedést, mert szereteted mindent megér. Igaz, hogy csak világos perceimben gondolkodom így, és ez ritka, azért kérlek, hogy ezeknek az óhaját tekintsd, mint az enyémet. A többi időben a te irgalmas szereteteddel szánakozva tekints rám, szegény bolondra, és ne engedd, hogy elessem. Uram, adj álhatatosságot a szeretet égetésében, a szenvedés tüzében és a kísértések hevében egyaránt. Magamtól féreg vagyok, értéktelen senki, de te benned hatalom, erő, élet. Ezért vágyom hozzád. Szereteted hatalmáért, erejéért, életéért, hiszen benned élet van, olyan élet, mely fény, hogy megvilágítson minket. Fényt nem azért gyújtanak, hogy elrejtsék. Uram, ezért vetem beléd bizalmamat, várva, hogy a szenvedésekben egyszer csak magadhoz ragadsz, és gyarló szolgád megszűnik élni, Uram. Hiszed-e igazán, hogy Istenben élet van? Tudsz-e Istenbe kapaszkodni a szenvedés idején? Sine terra.
meghívott minket, hogy életünket olyanná alakítsuk, mint amilyen volt az övé. De hiszen az ő élete szent, fölséges, isteni élet volt, hol vagyunk mi tőle? Uram, csodálatosak a te útjaid. Merészen, de szépen mondották az őskeresztények. Azért lett az Isten ember, hogy az ember Istenné legyen. Csodálatos valami ez, ha elgondoljuk. Istenné kell lennünk. És hol vagyunk mi, még csak a legkisebb szenttől is? Isten mindenkinek ad kegyelmet, de sajnos nem mindenki használja fel lelke javára. Az jut feljebb az életszentség magaslatain, aki mindennél több kegyelem szállal kapcsolja magát a túlvilághoz. Add erődet, hogy mindenhol megismerhessem útjaidat és terveidet, és akaratod szerint cselekedhessek. Szívem legnagyobb hálájával és szeretetével köszönöm meg neked azt az igen-igen nagy kegyelmet, hogy szolgálatodra rendeltél. Add, hogy életem méltó legyen hivatásomhoz, hogy szent lehessek, mert én mindent egyszerre és fenntartás nélkül akarok neked adni. Te mit adsz oda Istennek? Milyen áldozatot vállalsz a hitedért, a családodért, a világért?
Imádkozom hozzád az imádságért. Uram, szeretnék elégni szívem oltárán. Fogadj el. Azt akarom, hogy életem folytonos imádság legyen. Adj erőt hozzá. Állandóan te benned akarok élni. Segíts meg engem, mert egyedül te vagy a szent és végtelen hatalmú, fölséges Isten. Olyan a lelkem, mint a tűző napon eltikkadt növény, epedve lankadok. Adj erőt, az ima kegyelmét, és ismét életre kelek. Sebezd meg és égess ki, mint az agyag edényt, hogy tiszta legyek, alkalmas táplálék tartására. Uram, tarts meg, ha csak szemét kosaradnak is. Annak végtelenül örülök. Ne adj sok kegyelmet, mert nem bírom a felelősség növekvő terhét. Rejts el oldalsebedbe. Mi lesz velem? Mindenképpen felörlődöm. Használj fel, Uram, vedd el akaratomat, mindenemet, és imádságom is a tied legyen. A te szerető, önfeled visszamosolgásod az atyára. Te hogyan imádkozol? Akarsz-e Istenben, Istennel élni? Testvéreim, most forduljunk mennyei atyánkhoz, aki Jézus szeretetével legyőzte a világ sötétségét. Add Urunk, szent atyánknak, Ferenc pápának és püspökeinknek a bölcsesség lelkét, hogy mindig az élet és a világosság útján vezessék a te népedet. Kérünk téged, hallgass meg. Adj nekünk, Urunk, papokat, akik Brenner János atya példájára örömmel ünneplik az eukarisztia titkát, és annak erejével táplálják és erősítik hívő népedet. Add meg nekünk, Urunk, azt a kegyelmet, hogy Krisztus szent testét az eukarisztiában minél gyakrabban, felkészülten és áhítattal vehessük magunkhoz. Kérünk téged,
Áld meg, Urunk, egyházközségeinket, hogy a szent misében megújulva élő szeretet közösséget alkossanak, amely reményt és fényt sugároz minden embernek. Áld meg, Urunk, különösen is az első áldozásra készülő gyermekeket, és azokat a betegeket, akik már csak otthonaikban vehetik magukhoz szent testedet. Add meg mindnyájunknak, Urunk, az erősség lelkét, hogy szembe tudjunk nézni a társadalom igazságtalanságaival, és merjük mindig a Te utadat, a szeretet útját választani. Urunk Istenünk, Brenner János atya fiadnak, Jézusnak testét, az oltári szentséget védelmezve szenvedett vértanú halált. Őrizd és erősítsd mindnyájunkban az eukarisztia hitét, adj erőt a cselekvő szeretetre és a hitvalló életre, Krisztus a mi Urunk által. Szentségimádásunk zárásaként Kovács Sándor püspöknek Brenner János temetésén elhangzott szavaival imádkozunk. Köszönjük neked, Jézus, hogy nekünk adtad őt. Köszönjük neked, Jézus, hogy nekünk adtad az egyház megyének ezt a tiszta lelkű, világos, erős hitű, áldozatos lelkű ifjú papot. Köszönjük neked, Jézus, hogy életével, fiatal, rövid életével oly nagy példát adott nekünk. Drága jó fiunk, édes testvérünk, ne feledkezzél meg rólunk. Imádkozz értünk, hogy Jézus kegyelmet adjon mindnyájunknak. Könyörögj, hogy a te nyomodban új lelkek, új apostolok induljanak a lelkek megmentésére. Brenner János, kedves jó fiú, édes testvérünk, mi veled maradunk. Mi hisszük, hogy Jézusnál velünk vagy, és imádkozol értünk, ahogy mi érted imádkozunk. Imádkozz érettünk, égnek új szentje. Amen. Antum ergo sacramento. Nem de célo prestitis tieis.
Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis tui memoriam reliquisti, tribue quis humus, itanos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis jugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen.